Ki vele? Mivel ilyen szépen összegyűltünk itt, biztos van mondani valótok. Rendben. Akkor kezdem én. Én tudom, uram, hogy nem kedvel engem. Ez jó kezdés. Halit, ha nem vagy kíváncsi rájuk, inkább menj el. Endár, nem fogok elmenni. Jóvá hagytam, amit a fiad mondott. Hagyd, hogy Yigit elmondhassa, amit akar. Köszönöm. Tudom én, hogy okkal nem szeret engem. Sokat hibáztunk, felzaklattuk önt. Tudjuk. De most mi szeretnénk helyrehozni a dolgokat, és ígérem, soha nem fogom megbántani Lilát. Én is mondanék valamit. Yigittel nehéz időket éltünk meg. Tudjuk, hogy sok galibát okoztunk. Titokban megházasodtunk, aztán szakítottunk, majd újra összejöttünk. Ez bosszantó lehetett, de nem tudtuk, mit akarunk. Mint tudjátok, Yigit boldogsága nagyon fontos számomra. De szerintem ebben a korban már ki kéne maradnunk a gyerekeink magánéletéből, legalábbis én így gondolom. Normális esetben, de ők titkolóztak. Egyébként nem vagyok túlságosan meglepve. Csak nemrég tudtam meg. De azért eléggé letaglóztak ezek a hírek. Mivel mindenki szólt már, egyetértek Endárral. Igen, mindenki szólt, csak én nem. Engem is hallgassatok meg. Rendben? Azért, mert titkolóztatok. Nem hagyom jóvá a kapcsolatotokat. Igen, ez a legfőbb ok. De vannak fontosabb érveim is. Például? Először is nem hiszem, hogy Yigit lelki világa teljesen épp. 20 éves korában tudta meg, hogy a saját szülei elhagyták. Aztán minden kiderült. És összeköltöztetek. Drágám, az élet nem mindenki számára igazságos. Erről nem Yigit tehet. Endár, én nem hibáztatom. Tudom, hogy nem tehet róla. Akkor ki? Te hagytad el. Vigyázz, hogy mit mondasz. Irim anyja is én vagyok. Halit. A mindenit. Oké, jó, rendben, folytassátok csak. Jól van. Tételezzük fel, hogy csoda történt, és Yigitre nem hatottak ezek a dolgok. Attól még nem illenek össze. Ezt most még nem érzik, mert nem házasok. De hát Yigit bosszantani fogja Lillát, hisz máshogy szocializál. Ez nem így van. Yigit és Lila teljesen egyenrangúak, így van. Mi vagyunk a szülei, és mi mindent megteszünk érte, amit csak tudunk. És azt gondolom, nem csak, hogy butaságokat beszélsz, de goromba is vagy. Ráadásul egyidősek és ugyanoda járnak. Yigit remek eredményeket ér el. Rendben. Ezt elfogadom. Jártál már külföldön? Mit akarsz ezzel, Halit? Hogy képzeled? Van útleveled? Nincs, mi? Sportoltál bármit? Mondjuk síeltél? Hány nyelven beszélsz? Ha egyszer külföldre kerülsz, akkor hogy fogsz megszólalni? Apa, elég! Az ég szerelmére, Halit. Neked ezek komolyan fontosak? Nem, de álmai veje biztosan egy világbajnok síelő, aki 5 nyelven beszél, nem igaz? Nem, Endár, ebben tévedsz. Ha a feleség magasabb szinten van, nincs egyensúly. Nem azért mondom, de nem fogsz tudni lépést tartani a lányommal. A vége pedig az lesz, hogy hátráltatod őt. Igaza van, bocsánat. Yigit! Yigit, ülj vissza. Ne menj el. Én elmegyek. Otthon találkozunk. Yigit, Halit nem úgy értette. Komolyan mondtam, amit mondtam, Yigit. Hogyha a szüleid egyetértettek volna velem, nem ért volna csalódás. Oké, akkor viszlát. Yigit! Nos, uram, keressen valakit a lányának. Yigit! Lila! Engedj el! Egy pillanat, Kaja! Na figyelj, Yigit az én fiam, akárcsak Irim. Nem beszélhetsz így vele, nem? Jól És van, kész. ülj le. Még mindig nem érted, ugye? Nem akarom. Nem akarom, mert a te fiad.
Te vagy a probléma. Én, Lila... Maradj, Zerin. Szerintem menjen csak, ha akar. A számlát kérem. Jigit, te meg hová mész? Lila, menj vissza oda, menj! Jigit, ismered az apámat, nem gondolta komolyan. Menj vissza! Minden rendben, kisasszony? Igen, rendben. Jigit, fiam, jól vagy? Kisasszony! Én meg a Félreértesz. kisfiú! Félreértesz, Jigit. Ugyan már. Látom, dühös vagy, így nem vezethetsz. Nem kértem engedélyt! Lila, szállj ki! Nem, beszéljünk. Szállj már ki! Nem fogok. Tényleg? Rendben. Jaj, Jigit! szid ki, hagyjál már békén! Hagyjál! Mit csinálsz? Megőrültél? Szállj ki, most! Na Nem ne! szállok. Jól van. Jigit! Ezt nem hiszem el. Ez tényleg nem volt szép. Hadd hívjam fel Lilát, hogy hol van. Mindjárt indulunk. Nem volt szép? Ez Halit miatt van, Zerin. Lila nem kislány már. Bár csak kétszer is átgondolnád, mielőtt megszólalsz. Hogyan alázhattad meg mindenki előtt Halit? Ő a fiam. Mondtunk mi ilyesmit Liláról? Mondhatnál bármit, Endár. Mert a lányom nincs egy szinten a fiaddal. Egy jó szülő képes meglátni a gyermeke hibáit is. Nagyon sajnálom, de te vak vagy. Remélem egyetértesz. Gyere, Zerin. Pontosan tudod, honnan jött Jigit, hogy milyen nehézségeken ment keresztül az életben. De mint a szülei, mindent megteszünk, hogy jobbá tegyük az életet. Hát ez nem látszik. Ez már kegyetlenség, Halit. Nem látod, hogy megbántottál két fiatal embert? Kaja, inkább legyen így, mint hogy a vesztükbe rohanjanak és tönkre menjen az életük. Ez az igazság. Gyere, Zerin. Jó hét nektek. Szerinted igaza van? Most úgy érzem, te egyetértesz vele. Figyelj ide! Soha nem mondanám Halitnak, hogy egyetértek vele. De az az igazság, hogy most igaza volt. Endár, mi mindent megteszünk a fiunkért, amit csak lehet. Halit talán úgy gondolja, hogy nem egyenrangúak. És ebben talán igaza is van. De akkor sem beszélhet így. Vajon mit csinál Jigit? Aggódom. Mindenhol vannak olyan arrogáns emberek, mint Halit. Nem lehetünk mindig ott. Meg kell tanulnia, hogyan kell harcolnia a hozzá hasonlókkal. Akár teljesen egyedül is. Nem tetszett, ahogy elment. Ez aggaszt. Tudom, láttam és értelek. Majd otthon megbeszéljük, már ha beszélni akar velünk. Oké, legyen így. Mit szeretnél, maradjunk, vagy inkább menjünk el? Menjünk inkább, elfáradtam. Nem gondolod, hogy túlreagálod? Lila, de hát te is hallottad, hogy mit mondott. Hogy kérdezhetsz ilyet? Sajnos igen, de ezt senki nem tudhatta előre. De igen, pontosan tudtuk, mit fog mondani. Csak arra nem gondoltam, hogy igaza lesz. Igaza van. Ne hülyéskedj! Csak a dő beszélt belőle. Igazságtalan dolgokat mondott. Nekem ez nem jelent semmit. Hogy érted azt, hogy nem jelent semmit? Az ég szerelmére még a sofőröd is lenéz, nem érted? Nem, Szitki csak barátságos akart lenni, mert annak idején nekünk dolgoztál. Semmi rosszat nem mondott. Apád pontosan erről beszélt. Jigit, neked tényleg komplexusod van. Ez már üldözési mánia. Na tessék, most adtál igazat édesapádnak, kisasszony. Teljesen mást mondtam. Szóval szerinted paranoiás vagyok. De ez nem igaz! Én csak azt mondtam neked, hogy senki és semmi nem érdekel magadon kívül, és gyorsan felkapod a vizet. Lehet, hogy komplexusaid vannak, na és aztán tanuld meg kontrollálni magadat. Gondolkozz, és ne beszélj így!
Na mi az? Hirtelen lila Argon lettél? Pontosan. Mit csinálsz? Kifelé. Micsoda? Szállj ki most! Ne hülyéskedj! Lila, azt mondtam, szállj ki! És keres magadnak más bolondot! Elmebeteg. Te csak magadat szereted. Gyere! Kaja, ne haragudj, nem akarlak zavarni. Bejöhetek egy kicsit? Persze, gyere csak. Mi az? Nincs véletlenül nyugtatód? Borzalmasan érzem magam. Nagyon rosszul, tényleg. Van. Ülj le, már is hozom, jó? Jaj, túlságosan aggódom Jégit miatt. Előbb-utóbb idegroncs leszek. Úgy érzem, nem kapok levegőt. Kalapál a szívem. Ajaj. Pánikrohamod lesz? Hogy érzed? Nekem pánikrohamom? Én nem vagyok olyan. Miért lenne pánikrohamom? Akkor mi az? Mit érzel? Szerinted, ha pánikrohamom lenne, lázas lennék? Mutasd. Testvérkém, Endár, nem is láttalak. Csak nem beteg vagy? Nem beteg, de talán pánikrohamot kapott. Valami felidegesített? Csak aggódom Jégét miatt, de nem lesz semmi baj. Adnál egy gyógyszert, kérlek. Nem kell gyógyszer. Endár, én nagyon jó vagyok ebben. Kérdezd csak meg a bátyámat, ugye, Kaja? Sahikának igaza van, Endár. Régen sokat meditált. Volt légzésterápián is. Ő segíthet neked. Nem, köszönöm. Nekem csak gyógyszer kell, semmi más. Endár, nem akacskodj, gyere és mutatok néhány jó légzéstechnikát. Cuki vagy. Endár, ki kellene próbálnod. Talán tényleg segíthet. Endár, nézd, tudom, hogy nem leszünk barátnők, de én tényleg próbálkozom. Fogadd el ezt, kérlek. Köszönöm, de tényleg nem akarom, Sahika, oké? Kérem. A bátyámért. Rendben, próbáljuk meg, jól van? Próbál csak ki, jó kezekben vagy. Te aztán csak tudod. Ne aggódj, nem sokára jobban lesz. Rendben. Vegyél egy mély lélegzetet, de rekeszre. Tudod, hogy hol van a rekeszizmod? Lélegezz be és ki. Jobban teszed, ha elfelejted a tervedet, Endár. Szerinted tényleg hagynám, hogy elvett tőlem? Nézd, Sahika, házasok vagyunk, Az én szívemben sosem lesztek azok. Soha. Nem. Jobb, ha nem szimatolsz utánam, mert baj lesz. Ha összejössz a bátyámmal, akkor lesz baj. Hé, Ha még mindig ideges vagy, a szobámban várlak. inkább szívrohamot kapok. Köszi, iszom egy teát. Megőrülök. Esküszöm, megőrülök, nem veszi fel. Mi az, Zerinha? Mit aggódsz? Halit elvégre itthon sincs. Veszekedett az étteremben. Na, nem mesélsz? Mi volt? Hát szerinted? Lilla és Igit meghívták Endárt és Kaját is. Jaj, ez a lány. Olajat önt a tűzre. Nem, az elején minden teljesen rendben volt. Hol van Lilla? Hát, Halit beszéde után Igit kiment az étteremből, és Lilla is utána ment, és azóta nem veszi fel a telefont. Biztos vagyok benne, hogy mindjárt hazajön. És utána Halit azon is kiborult, hogy Endár és Kaját is ott volt. Halit mindent utál. Halit nagyon kritikus. Utálja a munkát, utálja a szerelmet, utálja a hírnevet. Megjött? Szerintem igen. Biztos ő az.
Mi történt? A rendőrség az mi van? Szidki, mi az? Asszonyom, ezt Lilának kell elmondania. Lila, mondd el, mi az? Zerin, nyugodj Semmi. meg! Mit keres itt a rendőrség? Elmondanád, hogy mi folyik itt? Hol van Halito? Bent van. Lilla, apád szívrohamot fog Mi kapni, az? beszélj! Kidobott a kocsiból. Mi? Hogy érted, hogy kidobott? Mi van már? Az a kölyök kidobta a lányunkat. Zerin, nem mondhatsz el mindent csak úgy Halitnak, nem emlékszel? Mit mond az anyád? Hogy mit csinált ez? Vezekedtünk a kocsiba. És? Megkért, hogy szálljak ki. Nem igaz. Azt merte mondani, hogy szállj ki? Igen, és hívtam a rendőrséget. Az autópályán? De dühös volt. Ezt hallgast! Azt mondja, dühös volt, még ő védi! Apádnak igaza van. Ne aggódj, Lillos. Aggódjon csak. Apádnak igaza van. Ő kezdettől fogva utálja őt. Már értem Oké, miért. apának igaza van. De miatta van ez az egész? Lilla, ez tényleg szörnyű. Ezt nem vártam Igittől. Biztos, hogy sajnálja. Miből gondolod? Na ide figyelj, ne védj senkit, aki otthagyta az autópálya közepén. Igen, anyukádnak igaza van. Ilyet nem csinálhat. Hát elment az esze. Ha ezek után is vele maradsz, esküszöm, hogy kitagadlak. Megértettél? Itt meg mi a helyzet? Igit kirakta Lillát az autópályán. És? Hív egy taxit és kész. Rendőrök hozták. Jaj, na ne már. Na és nem ment vissza, érted? Fel sem hívott? Nem is fog. Köszönöm, ez aztán sokat segít. Lilla, tudjuk, hogy szerelmes vagy Igitbe, de most túllépett egy határt. Figyelj, el kell felejtened. Megértetted? Majd beleszeretsz valaki másba, felejtsd el. Persze, anya, azonnal. Tudom, hogy nem könnyű, de ő az anyád. Nézd meg, hogy mit tett Igit. Aysel, hozz vizet! Mit csinálsz? Jégid, megijesztettél. Te mit keresel itt? Sájká, nem vagyok jó paszban. Magamra hagynál? Talán nem tudsz aludni? Mondtam, hogy hagyjál békén, de még mindig itt vagy, kérlek. Összevesztél Lilával? Komolyan azt hiszed, hogy válaszolok? Én vagyok az egyetlen ebben a házban, akivel beszélhetsz. A szüleid biztos a te pártodat fogják majd. Ráadásul igen tapasztalt vagyok az emberi kapcsolatokban. De te tudod, Jóid, én megyek. Kiraktam az autópályán. Micsoda? Jól hallottad. Kiraktam az autópályán. Megőrültél, Jigit? Hogy hagyhattad ott az út szélén? Elvégre szereted? Mit tehettem volna? Felbosszantottak. Halit mondott valami bántót? Halit, Zerrin és Lila is mind megaláztak. Téged senki sem alázhat meg. De talán tettél valamit, amivel igazat adtál nekik. Nehéz lesz ezt helyrehozni, ugye tudod? Tudom. Segíthetek, ha szeretnéd. Hogyan? Kössünk békét. Oh, ezért nem akartam elmondani. Mindig kérsz tőlem valamit cserébe. Nem kérlek én semmire. No hát, az unokaöcsém vagy. Nézd, mondd meg, hogy hogyan segíthetek neked. Oké. Segíts, ha tudsz. Oké. Kérj bocsánatot. Oh, nagyszerű. Micsoda zseniális terv, ez eszembe sem jutott. Inkább az én módszeremmel csináld. És hogyan? Menjek oda helikopterrel? Tekerjem ki a vörös szőnyeget, vagy mi? Nem. Mint mindig most is. Hátulról kell támadni. Győzd meg Zerint. Nem, az lehetetlen. Nehogy elmond a szüleidnek, hogy mi történt, jó? Ha apád megtudja, megöl. És ha más mondja? Ha így van, akkor kitalálunk valamit. Holnap beszélek Zerinnel. Találkoztatok már? Még nem.
Halit, drágalátos egyetlen férjem, hogy vagy ma? Jó, és te? Én is, köszi. Szeretnék kérdezni tőled valamit. Micsodát? Szeretnék visszamenni dolgozni. Mondtam már neked, hogy nem. Miért nem, Halit? Mi a baj? Te mondtad, hogy nem állunk jól. Pénzt akarok keresni, de te nem engeded. Ildiz, nem akarom, hogy dolgozz. Egyszer voltál a tévében, akkor is megaláztál. Te mindent eltúlzol. Nézd, ezt az ügyet lezárom, és nem beszélünk róla többet. De én szeretnék dolgozni. Nem hallod, amit mondok, Ildiz? De te mindenre nemet mondasz. Arra kértelek, hogy szabadulj meg Lélától, nemet mondtál. Együtt akartam vele dolgozni, de ezt sem akartad. Hát most már elegem van. Ildiz, csak egyszer mondj valamit, ami nem teljesen abszurd. No hát! Jasmin, kérem annak a csatornának a számát. Köszi. Dolgozni akar. Ezt nem hiszem el. Egy idióta, pont mint az anyja. Hogy merte kirakni a lányomat? Mondd csak, hogy van Lila? Ágyban van? Igen, ott a helye. Egy ideig most depressziós lesz, de túléli. Szerintem megőrülök. Kár volt visszajönnöm ide. Már reggel óta feszült vagyok. Reggel óta? Miért, mi történt? Láttam valamit, ami felhúzott. Micsodát? Ismered apád asszisztensét? Kit? Leilát? Nem tudom, a csinosat. Igen, Leila. Aha, úgy érzem, van köztük valami. Ne butáskodj már, Zerén, az nem lehetséges. Talán még nincs, de majd lesz. Lehetetlen. Yildiz egyik barátnője, egy időben együtt laktak. Oké, most már mindent értek. Egyszerűen szemet vetett a férjére. Háj, Yildiz is át fogja élni azt, amit én. De mit láttál? Miért vagy ilyen biztos benne? Drágám, Halit irodájában láttam, tisztogatta a kabátját. Közben megérintette őt. Ez minden? Kell még több Zéra. Zerén, ő az asszisztense. Ő tisztítja a kabátját, ő vasal neki, ez a dolga. Én láttam már ilyesmit, ismerem. Hidd el nekem, Zéra. Te meg miről beszélsz? Endár is apád asszisztense volt. Annak idején elmentem az irodájába, és ugyanezt láttam, de akkor még naív voltam, nem értettem. De utána kiderült, hogy az asszisztense kikezdett vele, érted? Kikezdett. Igen, teljesen jogos. Szerinted ez igaz? Igen, ez most is igaz, Zéra. Ez érdekes. Most mi legyen? Megvan. Hívjuk fel Endárt, és kérdezzük meg. Ő mindent tud mindenről. Csak hívd. Felhívom. Halló? Endár, hello, mi a helyzet? Semmi különös. És nálad? Semmi fontos. Egy gyors kérdés. Nemrég beszélgettem Zerinnel, és mondott valamit, ami kisé aggaszt. Mit mondott? Azt hiszi, hogy van valami apám és Leila között. Na hát, tényleg? Én nem hinném, hogy ez így van, de meg akartalak téged is kérdezni. Zéra, ha már ilyen kíváncsi vagy, miért nem beszélsz Leilával? Miért nem fogadod ki a terveiről, ha? Én? Hát persze. Rád nem gyanakszik. Figyelj csak, tegyél fel neki pár kérdést a magánéletéről, de ne olyan nyilvánvalóan. Nem is tudom. Gondolod, menne nekem? Miért nem menne? Leila tudja, hogy a jó szándék vezérel. És neki nincsenek barátai. Talán elárulná neked a titkait, ha? Igen, teljesen igazad van, meg tudom csinálni, megoldom. Csak keményen, ahogy szoktad. Ha pedig megtudsz valamit, akkor szólj, oké? Úgy lesz, rendben. Szia. Mit mondott? Azt, hogy kérdezzem meg magától, Leilától. Te? Igen, Zerin, meg tudom csinálni, szóval ne aggódj. Hát persze. Igen, képes vagyok rá. Hello, Jó napot! Szelimmel beszélek? én vagyok. Itt Halit Argun. Jó napot, hogy van? Jól, na és maga? Köszönöm én is.
Igazából már vártam a hívását, Halit úr. És el akartam mondani valamit. A csatornánk szívesen dolgozna együtt Yildizzel. Ezt neki is mondtuk. Ha elfogadja az ajánlatunkat, szeretnénk szerződést kötni vele. De van itt még valami, Halit úr. Az én csatornám mindig színvonalas tévéműsorokat készít. Szeretném, ha ezt tudná. Ragaszkodom a minőséghez. Ez biztos, Selim. De én nem akarom, hogy a feleségem szerepeljen a tévében. Szeretném, ha visszavonná az ajánlatát. Értem, Halit úr. Megköszönném, ha beavatná Yildizt is. Természetesen beavatom. Viszhal. Viszont hallásra. Gyere. Apukám, hogy vagy ma? Én jól, na és te? Én is. Kérdezhetek? Elmehetek veled a céghez? Nálam akarsz dolgozni? Ugyan, én író vagyok, nem érek rá dolgozni. Akkor hát mit akarsz az irodában? Figyelni. Megfigyelést tartok, mert a második könyvemben a vállalkozásokról, a cégekről és az emberi kapcsolatokról írok, úgyhogy mehetek? Értem. Rendben van. Nem sokára indulok. Akkor mehetek? Már is felöltözöm, csak egy pillanat. Itt a kávé. Parancsoljon. Köszönöm. Köszönöm. Zerin, drágám! Sáhika Ekincsi vagyok. Tudom, ki vagy. Úgy gondolom, hogy nem sok jót hallottál rólam eddig. Ezt eltaláltad. És mindig mindent elhiszel, amit hallasz. Nem mindent. Mit akarsz tőlem? Nem kávézunk? Szeretnék veled beszélgetni. Mégis miről? Hát Liláról. A lányomról? Hidd el, ez nagyon fontos, nem akarok rosszat. Rendben, de nincs sok időm. Köszönöm szépen előre is a segítséget. Van egy kávézó a sarkon. Rendben. Nem sokára jövök. Ó, Leila, hát itt vagy. Nem tudtad? Itt dolgozom. Tudtam én, de teljesen elfelejtettem, annyi minden jár a fejemben, hiszen tudod, író vagyok. Értem, van ilyen. Jól vagy? Jól, ma éppen nem dolgozom, gondoltam, benézek apához. Jól tetted. Kérsz valamit? Ebédeljünk, de ne itt. Nem ülünk be valahová, lazíthatnál egy kicsikét. Remek ötlet. Ezt még lerakom, és már is jövök. Rendben van. Na, lássuk, mire készülsz. Jigitet egész egyszerűen megalázták a barátnője előtt. Nem könnyű neki. Adj neki egy esélyt, hogy kimagyarázhassa magát. Ha nem adsz neki, előbb-utóbb úgyis találkozni fognak. Ebben igazad van. Még szép. Hidd el, tudom, hogy nagyszerű anya vagy. Neked a gyerekeid az elsők, és törődsz velük, bárcsak ez Jigitnek is kijárt volna. Nem minden anya egyforma. Zerin, megadnád a telefonszámodat? Szeretnék veled kapcsolatban maradni, és többet találkozni. A számom? Köszönöm. Köszönöm. Na, Leila, mesélj csak, mit csinálsz, mik a terveid? Hallgatlak. Ne is mondd. Állandóan dolgozom. Nem igazán izgalmas az életem. De miért? Fiatal vagy és szép. Nincs barátod? Nincs. És szeretőd? Az sincs. Szingli vagyok. Mindenit. Nem értem, hogy egy ilyen csinos nő, mint te, hogy lehet szingli. Úgy érzem, ideje kicsit egyedül lennem. Jelenleg nincs kedvem párkapcsolathoz. Majd elmúlik, én is így voltam. Képzeld, egyszer egy nős férfival jártam. Igazán? Igen, olyan erős volt a felesége könnyie, hogy még rajta is éreztem néha. De vicces. Mindenféle fura mániái voltak, bogarakat is gyűjtött, és felszúrta őket. Voltak élő és halott bogarai, és miután meghaltak, tartósította őket, és utána gyönyörködött bennük. És nem gondoltál bele, hogy valami nincs rendben vele agyilag? Nem félsz, hogy téged is bánthat, ha bekattan?
Nem féltem, de egy idő után elkezdett a buszon is kötekedni az emberekkel, kiabált és rohangált, és egy idő után elegem lett belőle. Komolyan. És aztán? Szerinted visszament a feleségéhez. Mindannyian ezt csinálják így nekem, Leila. Ilyenek a nős férfiak. Tényleg ilyenek? Úgy értem általában. Csak elmondtam, hogy mi volt velem. Nagyon jól éreztem magamat ezzel a nős férfival, de aztán megbolondult, borzalmas volt. Tényleg? És mi történt? Úgy kiakadtam, hogy azt kívántam, halljon meg a felesége. Nem mondod. De úgy bizony. Hát ennyi a történetem, és te, mondd csak, találkozgatsz valakivel? Nem, dehogy. Az ilyen az nem nekem való. Ezt sosem lehet tudni, lehet, hogy megtörténik. Megtörtént? Nem, az kizárt dolog. Helyes, nagyon helyes. Ne hagyd, hogy megtörténjen, mert biztos, hogy kikészülsz. Ezt meg hogy érted? A felesége felpoforzhat, és a füled is csengene utána. Értem. Igen, igazad van. Ezek fontos dolgok. Jó, hogy beszéltünk róluk. Most megyek vissza dolgozni. Köszönöm a meghívást. Remélem, hogy beszélünk Jól még. van. Meghívhatlak majd újra, ugye? Folytatnunk kell. Még szép. Szia! Később, Leila. Szia! Hát, Yildiz, az biztos, hogy jössz nekem egyel. Kája, szia! Szia, hogy vagy? Nem is tudtam, hogy itt vagy. Épp indultam, beszélnem kellett Nadirral, ezért jöttem. Oké. Tudtam, hogy jössz, csak azt nem, hogy ma. Igen, ma. Jégit szörnyen nézett ki. Beszéltetek? Hát, csak futólag találkoztunk, de akkor már jobban volt. De igazad van, túl sokat lógunk rajta. Adhatnánk neki több teret. Igen, pontosan így. Egész jók vagyunk. Úgy értem, jó szülők vagyunk, nem? Ez így van. Ha még mindig van hozzá kedved, este elvihetlek vacsorázni. Te engem? Igen. Oké. Meginnepelhetjük magunkat. Vagy ne? De, ünnepeljünk. Benne vagyok, hogyne? Jól van, akkor este. Oké, szuper. Ja. Szia. Hello. Szervusz, Halit. Üljünk le. Szeretném bemutatni két barátomat. Szerkán Törökország egyik legjobb fotósa, Isán pedig az idei katalógus tervezéséért felel. Tiszteletem. Az elmúlt 2 évben egy másik céggel dolgoztunk együtt. De Shahika elismerően beszélt rólad, és azt mondta, hogy ügyesen dolgozol. Szeretnénk, ha az idei katalógus extravagáns lenne. Új irányt szeretnénk venni. Ha lehetséges, szeretnénk hírességekkel dolgozni. Számos híres modellt ismerünk, de véleményem szerint nem szabad olyat választani, aki minden figyelmet kizárólag magának követel. Igen. Gyere. Tessék, uram. Köszönöm. Szívesen. Kisasszony, van egy ötletem. Szerintem ő lehetne a modell. Léla? Hogy? Rólam van szó? A katalógusról. Olyan modellt keresünk, aki szép, de nem híres. És erre ön tökéletes. Ő az asszisztensem. Szerkán, szerintem ez egy remek ötlet. Gondolj csak bele. A cég egyik arca lesz a katalógusban. Ez nagyon egyedi. Mit gondolsz, Léla? Hát én nem is tudom, hogy mit mondjak. Nem hiszem, hogy tetszik neki. Talán neked nem tetszik az ötlet, Halit. Mondd csak meg, ha így van. Távolról sem, Shahika. Mit gondolsz, Léla? Hát szerintem menni fog. De úgy lesz, ahogy Halit úr szeretné. Ha akarod, elfogadhatod. Remek lenne. Mi folytassuk a megbeszélést. Léla pedig hadd gondolja át. Gondold át, Léla. De szerintem ne hagyd ki. Minden jót. Ülj le, Shahika. Szóval, hallgatlak. Ott készülnek a hírek. Viselkedj már rendesen, gyere ide! Ó, jó napot, rendezőasszony! Szia, hol szerepelsz ma?
Hol lehet? Gazdasági rovat, ha jól bánsz a számokkal, vagy marad az időjárás jelentés. Minden jót! Viszlát! Nagyon szeret. Nagyon rossz úton jársz, Yildiz. Micsoda? Lassan megöríted az apámat. Tőlem megőrülhet. Nem érdekel az apád. Nem bízom benne. Hogy? Talán tudsz valamit? Miért? Valamit tudnom kéne? Nem, dehogy is. Csak úgy mondtad, mintha nem is tudom. Nem úgy értettem. Meg akarok állni a saját lábamon. Nem bízom a férjemben. Nem tudhatod, hogy mit hoz a holnap. Mindenképp pénzt fogok keresni. Mindegy, gondolja, amit akarsz. Ez sokkal fontosabb, mint gondolod. Jaj, leizzadtam. Jó, de nem mondd az apámnak. Nem mondom, Zérá. Akkor jó. Szelim úr várja önöket. Már is megyünk. Biztos ez? Még szép. Te írsz. Talán te is kell lesz majd. Erre tessék. Köszönöm. Jó napot! Hello, üdv! Köszönöm. Jó Üdv! napot. Jó napot! Tudom, hogy kértem egy kis gondolkodási időt, de már döntöttem. Azért jöttem, hogy ezt elmondjam. Igen, hallgatom. Elfogadom az ajánlatot. Tapsolj, Zérá. Valóban? Csak nehogy baj legyen belőle. Tudom, hogy miért mondja, de ne aggódjon, kérem. Meg tudom oldani. Legalábbis reméljük. Én is. Igen. De ön egy szerződésről beszélt, ugye? Igen. Inkább átolvasnám. Az ügyvédeink már dolgoznak az ügyön. Akkor küldök egy másolatot. Rendben. És itt van a csatorna tulajdonosa is, aki látta az első műsorát. És teljesen oda van érte. Hallod, Zérá? Találkozni akar magával. Ajjajaj, annak nagyon örülnék. Ő az első rajongóm. Akkor hát, menjünk. Mit gondolsz, bejöttem neki, Zérá? Bárcsak látna az apád. Yildiz. Megjött Yildiz. Hogy vagytok, drága hölgyek? Nadir. Na hát, micsoda meglepetés. Yildiz? Zéra? Te vagy a tulajdonos? Igen, már én. Meguntam, hogy ugyanabban az iparágban dolgozom. Önök ismerik egymást? Igen, ismerjük. Hallottam, hogy gondolkodsz Szelim ajánlatán. Ugye elfogadtad? Igen, de meggondoltam magam. Menjünk, Yildiz, gyere. Hölgyeim, őszintén sajnálom, hogy így alakult. És ha csak miattam utasítanád vissza, gondold át. Harit amúgy sem akarta, hogy itt dolgozzak, de most már ezek után én sem akarok. Yildiz, nem kéne minden nap találkoznunk, akkor sem, ha itt dolgoznál. Csak velem találkozna. Jól van, meglátom. Gyere, Zérá. Minden jót, Yildiz. Zérá, mi lesz most? Szerinted elmegyünk? Nem úgy értem, hanem mi lesz velem? Fogalmam sincs, Yildiz. Aj, nem érted. Bárhová megyek, mindenhol Nadirba botlom. Nézd, apám úgysem akarta, hogy itt dolgozz, úgyhogy felejtsd el, Bum. Talán át kéne gondolnom. Apám még nem tudja, hogy Nadiré a csatorna. El tudod te képzelni, mi lenne, hogyha megtudná? Jó, elég. Gyere. Uram, van egy perce? Persze. Az a helyzet, hogy komoly problémánk van. Már megint mi történt, Metin? Mint azt tudja, a másik cég felé vizsgálat indult a hatóságok részéről. És sajnos találtak néhány szabálytalanságot. Hogy érted ezt? Tavaly könyvelési hiba miatt kevesebb adót fizettünk. Ez lehetséges? Sajnos lehetséges, de persze írhatunk méltányossági kérvényt is. A mindenségit neki. Csak ez hiányzott. Hadd lássam.
Igen, Endár? Gratulálok neked. Akkor tehát hallottad a hírt. Biztos vagyok benne, hogy Metin épp most tájékoztatja Halitot. Csak annyit kellett tennem, hogy ellenőriztem a holding mögötti céget. Nem csalódtam. Halit, mint mindig, kapzsi volt. Ezért kell közel tartani magadhoz az ellenséget. A saját cégét használta arra, hogy pénzt csináljon a holdingnak. Pont ezt vártam tőle. Te pedig nem tudtad magadban tartani a titkot, igaz? Remek húzás. Szép. Most jött el az idő, hogy ajánlatot tegyél Halitnak. Várj csak, drágám, kicsit folyik a Igen. nyála, megtörlem. Nem baj az. Azt a mindenit, majdnem híres lettem. Yildiz, tudhattad volna, hogy ez történik majd. Miattam vette meg a csatornát? Szerintem biztosan. Máshogy nem is lehetne. Miért? Mit miért? Az azt jelentené, hogy véletlen volt. De egy biztos, ez sorsszerű volt. Elég! Nehogy Halidzsán meghallja. Figyelj, mi van Lélával? Beszéltél vele? Nem hallottam felőle, amióta elment. Érdekes. Igen, még egyszer el is mentem oda, ahol régebben lakott. Körbenéztem, de senki nem tud semmit. Akkor hol lakik? Fogalmam sincs, hidd el. Egy fillér sem volt a zsebében, amikor elment. Nincs hol laknia. Szerintem a közelben van. Kiderítenéd nekem? Megtennéd? Rendben, ugye? Ja. De miért érdekel ez? Lehet, hogy a jövőben még hasznát vesszük. Jobb, hogyha tudjuk. Igen, szerelmem? Na, mi van, mosolyogsz rám, még Hoppá, szép? hoppá. Hát mosolyog, gyere ide, drágám. Ó, tessék, nézd, csak milyen ja. boldog. Én is örülök neked. Jaj, de kis cuki vagy. Na, menj ki, meg kell etetnem a gyereket. Jó van. Menj ki, biztos enne már úgy a szerelmem. Jaj, Zerin, nem kell aggódnod. Beszéltem Lélával. És mi volt? Hát megkérdeztem tőle, hogy tényleg igaz-e, hogy megszállottja a nős Mi? férfiaknak. Megőrültél, Zéra? Nem, nem érted, csak teszteltem. Úgy meséltem neki, mintha az én történetem lenne, hogy megnézzem, milyen hatást váltok ki belőle. Na és? Hát teljesen hidegen hagyta. Biztos? Biztos vagyok benne, igen. Amikor elmeséltem neki a történetemet, végig ítélkezve nézett, és elég őszinte. Hát remélem is. Ne aggódj, más idők járnak. Nem kell már gyanakodnod amiatt, hogy egy asszisztens közel kerül a főnökéhez. Ez nem jelent már semmit sem, higgy nekem. Én csak apád miatt gyanakszom. Különben is szép az a lány. Hát igen, apám a szép nőket szereti, Endár is szép, és Yildiz is. El is vette mindkettőt. Igen, ez igaz. Hé, Jászemint nem vette el, egy szép nőt kihagyott. Ideje se volt, hogy elvegye. Sahika lecsapott, ha ő nincs, elveszi. Zerin, te még mindig sármosnak tartod apámat. Azt hiszed, hogy minden nő megőrül, érted? De tévedsz, ő már lejárt lemez. Nem, és... én nem érdekel, mit csinál és kivel. Elvégre Yildiz most szült. Nem akarnám, hogy elváljanak. Igen, nem tudtam, hogy az áldásodat adtad rájuk. Esküszöm, csak azért érdekel, mert most szült. Lilától tudok ezt-azt. Mit mondott Lila? Lila nagyon szereti Yildizt. Endár sosem volt neki szimpatikus. Eleinte nem így volt, de megszerette. Nem akarom, hogy egy boszorkány nevelje majd fel. Ne aggódj, én minden boszorkányt elüldözök innen. Felhívom Endárt, és elmondom neki, hogy mi történt velünk. Rendben. Kezdhetnénk itt ezzel. Bejöhetsz, Nadir. Gyorsan terjed a hír. Ez alatt meg mit értesz? Én a cég adósságáról beszélek, azért vagyok itt, hogy ajánlatot tegyek szerény személyednek. Nagyon jól tudod, hogy soha semmilyen ajánlatod nem érdekel engem. Az is elég, hogy tudom, hogy tartozol. Ide figyelj. Kifizetem a tartozást, ha ideadod a részvények 10%-át. Nem kell nekem semmilyen segítség. A tied meg pláne. Nem kapsz te semmit tőlem. A társad vagyok, ezért segítenék. Gondold át. Nincs mit átgondolni. Inkább folytatjátok az okoskodást Metinnel. Idő kérdése is nálam fog sírni. Elmehetsz, ha végeztél. Legyen szép napot. Neked is.
De, Mennyi pénz van a holding számláján? de Halit úr, Nadir nem engedi majd, hogy pénzt vegyen le arról a számláról. És a saját számlám? Azon most sajnos nincs elég pénz. Rendben. Hívd fel a bankárt. Kérj valami alternatívát tőle, vegyünk fel kölcsönt. De hát az nagyon kockázatos. Pontosan tudom, Metin, minden kockázatos. Hívd a bankot. Igenis. Szólj majd, rendben? Rendben. Kaja, kész vagyok. Drágám, Menni készülsz? most lesz az első randink apáddal. És te? Mész valahova? Nagyon szép vagy, fiam. Ha? Igen, elmegyek. Akartam is mondani. Tegnap az étterem után rosszra fordultak a dolgok. Jaj. Szóval azt szeretném jóvá tenni valahogy. Jigit! Készen állok, mehetünk. Jigit, ő mit keres itt? Vele vacsorázom. Azt már nem. Most mi az? Ellenség vagyok. Pontosan. Értem, hogy nem szeret Endár. De ő az unokaöcsém, nem igaz? Sahika, miről beszélsz? Elmondanád, milyen vacsora? Semmi különös, bátyám. Nem vihetem előtt vacsorázni. Talán nem tehetem jóvá, amiket elkövettem. Elég, ne vitatkozzatok már folyton. Tudjátok, Sahika beszélt Zerrinnel Lila ügyében, és elintézett egy vacsorát, ennyi. Ezt hogy merészelte? Ha? Jigit, hogy engedhetted, hogy ezt tegye? Szerinted Sahika mióta ennyire nagy lelkű? Ha? Mondd csak! Jaj, kérlek, ne drámázz már. Semmiség. Endár, Jigit miatt csináltam. Megsajnáltam. Beszéltem Zerinnel, és lebeszéltem a vacsorát, ez minden. Mit gondolsz, hogy mit nyersz azzal, ha összehozod Jigitet és Zerin? Megmutatom Zerinnek, hogy Jigit nem olyan rossz, mint amilyennek gondolják egyesek. És? És Zerin meg fogja győzni Halitot Liláról és Jigitről. Zerin meggyőzi Halitot? Nem inkább Halit fogja meggyőzni Zerin? Ne feledd, kedvesem, hogy velem van dolguk. Az én képességem jobb, mint a tiéd. Miért nem megyünk? Na, Jól van, menjetek. Rendben. Induljatok. Anya, kérlek, nyugodj meg, ez csak egy vacsora, jó? Sahikával. Még mindig itt vagyok. És még hallak. Majd később beszélünk, jó? Mégis miről? Átbeszélhetnénk az egészet, hogy mi van Lilával. Bátyám, nincs miről beszélni. Mivel kirúgtál a családból, próbálom elérni, hogy megbocsáss nekem. Ez minden. Na, gyere már. Mi is induljunk. Én nem megyek sehova. Endár, most mi van? Komolyan kérdezed? Hogy bízhatsz meg Sahikában azok után, amiket tett, ha? Hogy engedheted el Jigittel? Nem bízom benne, de attól még Sahika mindig a nagynénje lesz. Ezt miért mondod? De hát ő a nagynénje, nem igaz? Igen, szörnyűségeket csinált velünk, de hát Sahika próbálja helyrehozni a dolgot. Dehogy is. Csak tovább rontja a helyzetet. Endár, ismerd be, nem látod objektíven ezt az egészet. Ez így van. Nem látom objektíven, és nem is fogom. Nagyon feldühít, hogy te pedig szemet hunysz e felett. Aj, Endár, dehogy is hunyok szemet. Ne rágódj ezen, kérlek. Menjünk inkább vacsorázni. Tényleg nincs kedvem most vacsorázni, Kaja. Az a nő megpróbált megmérgezni minket. Megzsarolta a fiunkat, a saját unokaöccsét. És most éppen együtt vacsoráznak. Figyelj, lehet, hogy Sahika a hugod, de nekem senkim. Jigitnek sem. Halit? Igen, Hová mész? Ankarába. Ó, Ankarába? Mi van ott? Semmi különös. Most mi van? Baj van? Nem, nincs. Vagyis van egy kis tartozásom. Ezért beszélnem kell pár ankarai szakértővel, hogy intézkedjenek. Van bármi ok az aggodalomra? Nem, nincs. Te jó ég, még sohasem mentél el így. Most ez van, Yildiz.
Mikor jössz vissza? Meddig maradsz ott? Jövök, ahogy végzek. Halit, én ezt nem értem. Elviharzol, és azt sem tudod, hogy mikor jössz. Tényleg üzleti útra mész? Mit akarsz ezzel mondani? Nem akarok semmit. Pedig te célozgatsz. Nem célozgatok. Yildiz, nézd, muszáj elmennem Ankarába, hogy megoldjam a problémámat. De te itt állsz előttem, és kérdezgetsz, hogy hová megyek, és meddig maradok. A feleséged vagyok, ennyit kérdezhetek. Más nők már rég gyanakodnának rád, ennyit azért megengedhetek magamnak, nem gondolod? Mi nem vagyunk olyanok, mint mások. Felfogtad? És ne féltékenykedj rám, vagy dühös leszek. Nem vagyok féltékeny. Én csak megkérdeztem, hogy hová mész. Ha ez véteket, akkor befogom a szám. Remek. Majd szólj, ha jössz. Úgy lesz. Jó estét, Ali! Jó estét, Nadir úr. Jöhet a csirke? Nem, előbb a tea. Mit tudtál még meg? Uram, Halit úr nagy kockázatot vállal. Erre számítottunk. A pénzét Svájcban fogja befektetni kétes és kockázatos alapokba. Kereshet némi pénzt, de ennek kicsi az esélye. Látod, csak időkérdése és beteríti a lavina. Pontosan, uram. Ezen kívül van még valami. Mi az? Ő Halit? Igen, uram. Kivel van? Végre még egy jó hír. Na, Ali, most már jöhet a csirke. Azonnal. Szia, szerelmem! Szia, drágám! Épp időben jöttél. Micsoda lakoma. Már alig várom. Neked a legjobbat. Vedd csak le. Tessék. Jól vagy? Eddig nem voltam, de most már minden rendben. Örülök neki. Aggódsz az adósság miatt, de ne aggódj. Idővel minden rendben lesz. Nagyon jól érzem magam veled. És nem azért mondom, hogy megnyugodj, ez az igazság. Nézd, mindketten utáljuk Nadirt, viszont miatta vagyunk együtt, nem igaz? Ezt én nem így látom, Léla. És ha én nem szögődöm el Nadirhoz, és nem beszélgetek veled, most nem lennénk itt. Nem értek egyet. Nem azzal kezdődött minden, hogy felvett? Annak ehhez semmi köze. Legyen úgy, ahogy mondod. Léla, miattad jöttem. Most itt vagyok. Ne törődjünk semmi mással. Igaz. Ne foglalkozzunk a negatív emberekkel. Pontosan. Gyere, menjünk enni. Képzeld, Zéra meghívott ma egy kávéra. Igen? De nagyon furcsa dolgokat mesélt. Ó, ő ilyen. Össze-vissza beszél, ne foglalkozz vele. Nem érdekel, mit mondott? Mégis mit? Azt mesélte, hogy mostanában egy házas férfival volt kapcsolata. Tudsz erről?
Ez lehetetlen, Léla. Biztosan? Biztosan. Nézd, engem nem érdekel, csak te. Az életed úgy jó, ahogy van, nem kellene apróságokon rágódnod. Imádlak. Mostantól kezdve csak szép és kellemes dolgokról beszéljünk, rendben? Rendben. Aiszel, főzz nekem egy kávét, jó? Kérsz te is? Megint kevesen múlt, hogy híres legyek. És persze, hogy Nadiré a csatorna, hihetetlen. Jaj, te szegény. És most mi lesz? Nem akarod már annyira a dolgot? Hidd el, még meg is győztem volna apádat, de most, hogy Nadir bekerült a képbe, ez lehetetlen. Igen, Yildiz, ezzel egyetértek. Le kellene mondanod erről. Nem már. Úgy látom, hogy te ezt élvezed. Ugyan, miért élvezném, dehogy is. Ha bejutottam volna, te is eljöhettél volna. Köszönöm, de inkább kihagytam volna. Szóval nem, mindegy, ez már elúszott. Hát nem jött össze, nincs is értelme beszélni róla. A karrieremnek is vége. Jaj, ugyan már. Ne búslakodj, majd kitalálsz valami mást. Figyelj ide, Yildiz, apának ebben igaza van. Miben van igaza apádnak? Na, mondd csak. Gondolkodj az ő agyával. A nagy-nagy Halit Argun felesége elmegy a tévébe időjósként dolgozni, nem hangzik valami jól. De Halit Argun lányának lehet egy csatornája. Az nem ugyanaz. Hogy érted ezt? Te tévéről beszélsz, tévéről, azt mindenki nézi, az én csatornámat nem mindenki. Ha ott dolgoznál, mindenki a magánéleteddel lenne elfoglalva. Tudod, hogy remekül menne, hiszen mindig is erről álmodoztam. Igen, tudom, mondtad már, de nem jött be, ez van. Hát tudod, addig kell ütni a vasat, amíg meleg. Jaj, te jó ég, Yildiz, csak hajtogatod a magadét. Arra gondoltam, hogy saját csatornát indítok. Ugyan már, Yildiz. Mi? Nem akarod, hogy sikeres legyek? Nem erről van szó, de nem lehetünk mindketten híresek, ennyi. Bezzek, ha Lilla mondaná, az sem érdekelne? Nem leszek örökké a statisztád, abban biztos lehetsz. Rendben van, csinálj csak, amit akarsz. Üdvözlöm, Sahika. Szervusz, Szevdzsi. A többiek itt vannak? Itt vannak, igen, lent a földszinten. Ó, igen? Kér valamit? Nem, köszi, elmehetsz. Rendben. Ha ilyen korán véget ért az este, az nem jelent valami jót. Bátyám? Ó, olyan finomat ettem ma este. Bátyám? Úgy örülök, hogy van. Hiányoztál. Mi ez a zaj? A fenébe is?
Sahika, mit csináltál? Ó, bátyám, itthon voltál? Nem tudtam. Mit égettél? Egy rituálét végeztem, de megszólalt a riasztón. Én ezt nem gondoltam át. Menj, kapcsold ki valahogy. Olcsd már el, megőrültél? Úgy tűnik, Sahika füsttel próbál üzenni nekünk, ahogy a benszülötteknél szokás. Ó, bocsánat. Sahika, mit művelsz? Olcsd már el! Bátyám, ma telihold van. Minden teliholdkor felírom a kívánságaimat egy papírra, és elégetem őket. Mondd csak, Sahika, mióta csinálod ezt? Mától, ma kezdte el. Jött és látta, hogy nincs itt senki. Meglátta a teliholdat, és elkezdte a rituálét. Misztikus dolgok fognak itt történni, én mondom. Ugyan már, Endár, szerintem ki kéne próbálnod. Ha van valami, amit szeretnél, hogy valóra váljon, írd le egy papírra, és aztán égesd el. Valóra fog válni. Felesleges. Minden, amit akarok, gyújtogatás nélkül is valóra válik, Sahika. Sosem lehet tudni, Endár. Lehet, hogy láthatatlan akadályokba ütközöl. Ezeket az akadályokat magam is el tudom pusztítani. Ne aggódj, Sahika. Megyek aludni. Ó, várj csak! A vacsorám ígéttel nagyszerű volt, el akartam mesélni nektek. Majd holnap meghallgatom. Viszlát, drágám. Látom, még mindig haragszik. Neked viszont elmondom, csodálatos este volt. Sahika, volt valami Zerinnel? Zerinnel semmi nem volt, de elmondom az egészet. Oda mentünk, és találkoztunk. Az ég szerelmére ne vesztegesd az időmet. Jól A van, lényeget. de sok kocsi volt az úton. Az összes piros lámpán átmentünk. Na, ülj le szépen, csinálok neked egy kamilla teát. Előbb vidd el ezt innen. Megfulladok tőle. Vidd már el. Attól kisimulnak az idegeid. Gondolj az életedre vonatkozó kívánságaidra, koncentrálj rájuk. Most a rossz úton jársz. Tudod, te milyen jó veled? Alig tudunk beszélgetni, még az irodában sem lehet. Már mondtam neked. Egy olyan ember mellett, mint Nadir, fő az óvatosság. Az a férfi már lehallgatta az irodámat és a házamat is. Mi van, ha még mindig? Folyton ellenőrzöm. Nem bízom benne. Remélem, nem deríti ki, hogy mi ketten együtt vagyunk. Remélem. Nem lehetünk elég óvatosak. De úgy érzem, Nadir hamarosan eltűnik az életünkből, és nem lesz gondunk vele. Hidd el! És jók a megérzéseid? Nem mindig, de van amikor. Akkor jó. Ne aggódj emiatt. És mit tehet Nadir egy olyan ember ellen, mint te? Hát semmit. Tökéletesen igazad van. Semmit sem tehet. Nem vagytok egy szinten. Neked jó szíved van. A gonosz emberek mindig meglakolnak, tudod jól. Hát azt nagyon remélem. Jó, beszéljünk szebb dolgokról. Mint például? Az álmainkról. Beszéljünk az álmokról. Yildiz. Ha beszélni akarsz vele, bemegyek. Vedd Nem, fel. dehogy. Nem menj sehova. Hol is tartottunk? Az álmoknál. Nem veszi fel. Jó lenne tudni, hogy odaérte vagy sem. Küldött egy SMS-t, hogy már leszállt. Annyit dolgozik, még jó, hogy nem veszi fel. Áj, tartozásról beszélt, meg emberekről, akik elintézik, aztán elment. Yildiz, légy vele óvatos, kritikus korban van, nem bírja a stresszt. Jaj, csak meg ne halljon. Jól ismerem Halitot. A munkája a mindene, sosem mosolyog. Figyelj, hogy bánsz vele, ne idegesíts. Jól van, nyugi már. Hallottad, Yildiz? Ó, én nem csináltam semmi rosszat. Elfelejtett, hogy van egy gyerekem. Te gondoskodsz róluk, Yildiz. Nem hagyhatod előtt a gyerek miatt. Hát persze, Zerén.
Jól van, na, ez csak egy tanács. Rendben, kedvesem, hallottam. Mi az, Lilla? Mi az? Megint kirakott valahol? Igen, a háznál. Jól vagy? Mi történt? Szakítottatok? Igen. Hála az égnek. Hát, így a legjobb. Jigit annyira szeret téged, nem gondoltam, hogy elenged. Hogy történhetett ez? Teljesen világos már, hogy nem vagyunk boldogok. Hát sajnálom, Lilla, de szerintem még kibékültök. Nem hiszem. Én így érzem, de anyukát csúnyán néz. Mi bajod? Miért fájdítod a szívét? Szakítottak. Oké, visszavonom. Lilla, ne nézz rám, mert anyád dühös lesz. Apa kérdezett rólam. Nem tudjuk elérni, drágám. Én örülök neki. Mindenki úgy hazudik neki, mint a vízfolyás. Mindegy, megkaptad, amit akartál. Örülj neki. Na hát, miért mondod ezt? Ti szakítottatok. Annyi hazugságot hordtam össze apádnak, hogy találkozhass azzal a fiúval. Igen, Lila, anyádnak igaza van, viselkedj már. Jó, rendben van. Mindegy, Lilla, felejtsd el. Gyere ide, Irim! Mit csináltok Hová mész? itt? Felmegyek, hogy egyedül legyek. Baj van. Hosszú. Mi a baj? Semmi újdonság, Irim, csak a régi lemez. Apa hívott téged, mert engem nem. Nem, drágám, nem tudom elérni. Ha sikerül, átadom, hogy kerested. Akkor megyek is. Halidzsán kivételével mindenki fura. Túl kemény vagy Lillával, Zerén. Hát, Olvastam ám erről. A szerelem vége olyan, mint a halál, vagy ilyesmi. Hol olvastad? Biztosan az én könyvemben, mert csak azt olvastad. A te könyved volt? ez mit jelent? Hogy is volt? Nem emlékszem jól. Nem igazi halál, hanem a szív halála, a szerelem halála. Az életed legmélyebb pontja, amikor úgy érzed, hogy legszívesebben meghalnál. Nagyon sokszor kerültem ebbe a végstádiumba, de ilyen az élet. Küldj a lányomnak egy kedves embert, hadd szabaduljon ki ebből a stúdióból, vagy miből. Stádium. Stádium. Mindegy. Elég volt ebből a stádiumból. Lilla. Mizus. Semmi. És nálad? Nem tudom. Feldúlt vagyok. De miért? Én tudom, miért érzek így, és te? Amiatt a lány miatt talán? Nem, dehogy is. Más. Hogy érted ezt? Más miatt vagy szomorú? Akkor mondd el miért. Biztosan tudsz rám figyelni. Rád mindig, ne aggódj. Nem tudom, feltűnt-e, de mindig van valami. Szerintem apa sokat változott. Hogy érted? Nem is tudom. Régebben mindig hívott, ha üzleti útra ment, de most már nem. A cégnél most nem rózsás a helyzet. Biztosan túl elfoglalt. Szerintem is. De itthon is furcsán viselkedik. Mindig van itthon valami feszültség. Nézd, ha nem Ildizra haragszik, akkor rád vagy Zérára. Mindegy, mi van velem, ordít. Jól tudom. De nehéz időszakon megy át. Szerinted nem? Volt már ilyen, Lilla. Engem nem bántott. És most bánt? Hát, dühös és feszült. Minden rendbe fog jönni. Reméltem, hogy nem mész korán. Én is reméltem. De idegesít ez az adósság. Beszélek a szakértőkkel. Rendben van, tedd, amit kell. Ma is jövök. Ó, akkor készítek valami finomat. De nem ezért mondtam. Átjössz, és én nem csinálok semmit? Lehetetlen. Ahogy akarod. Én is bemegyek ma, csak még rendet kell raknom. Rendben. Minden jót, és ügyes légy. Köszönöm. Szervusz. Szia! Igen, Léla. Jó reggelt! Találkozhatunk? Miért? Van pár dolog, amit élőben mondanék el. Rendben. Gyere be az irodába. Nem megyek be, még nem. Majd küldök egy címet, gyere oda. Jól van. Kíváncsivá tettél. Küld a címet. Küldöm.
Ó, már meg tudod fogni a játékodat? Jaj, el sem hiszem. Nagyon ügyes vagy, drága fiacskám. Az apukád. Szeretnéd megkérdezni tőle, hogy merre járt? Halló? Hol voltál, Halit? Most szálltam le. Ó, már is visszajöttél? Van pár megbeszélésem. Korábbi géppel jöttem. Tegnap hívtalak, nem vetted fel. Fáradt voltam, Yildiz. Rögtön kidőltem. Hát gondoltam. És elintézted, amit akartál? Igen, minden rendben. Miért beszélsz velem megint ilyen furcsa hangon? Mert úgy csinálsz, mintha érdekelne a munka. Miért nem azt kérdezed, hogy vagyok? Kérdeztem a legelején. Mindegy is. Hogy van a fiam? Jól, most is velem van. Jól van, helyes. Megyek az irodába. Megpróbálok időben végezni. Jó lenne látni a fiamat. Igen, jó lenne. De este még dolgozol? Este vacsora lesz. Egészségedre. De hazamegyek átöltözni. És babázni egy kicsit. Úgy örülök, hogy így hiányzik a kisbabánk. Persze, hogy hiányzik, még szép. Én hiányzom? Figyelj, Yildiz. Mi van a lányokkal? Nem csináltak bajt? Jól vannak, minden rendben, leteszem. Látod, milyen az apád? Neki nincsenek érzései. Remélem rám ütöttél. Ezt nézd, kicsi. Szervusz! Annyi minden történt egy nap alatt. Foglalj helyet. Egy italt? Igazi házigazda vagy, igaz? Nem kérek semmit. Jó. Már vagy 2 napja itt vagyok. Azóta alig beszéltünk valamit. 2 napja? Ki él itt? Halit. Nem használja. Azt mondta, ide költözhetek, ha akarok. Hát elfogadtam. Elvégre ennyi jár? No hát, Léla, már majdnem elbuktál, de feltaláltad magad. Jól csináltad, és hogyan történt? Halit úr, egy szívességet szeretnék kérni öntől. Hallgatom. Elmehetnék ma egy kicsit korábban? A motelban, ahol élek, van egy kis gond. Keresnem kell egy másik helyet. Egy motelban lakik? Igen. Emirnél laktam, de onnan el kellett jönnöm, így egy motelba költöztem. Hát... Szitki, készítsd elő a leventei házat. Rendben. Halit úr, én nagyon köszönöm, de én tényleg ura vagyok ennek a helyzetnek. Továbbá, ha ez kiszivárog, az egyikünknek sem lenne jó. Léla, nem érdekel, hogy ki mit mond. Van hol laknia. Köszönöm szépen. Szitkinél lesznek a kulcsok. Rendben, szuper, viszlát. Még szerencsé, hogy felajánlotta a házát. Ha egy férfi odaadja a házát egy nőnek, az biztosan jelent valamit. Én mindig mondom, hogy az emberek nem olyan ártatlanok, mint gondolnánk, és tessék. Átjött ide még aznap. Látni akarta, hogy jól vagyok-e. És el sem ment. Remek. Még otthon is hazudott, azt mondta, üzleti útra megy. Léla, figyelj, ez a legjobb hír, amit valaha kaptam. Őszintén szólva, az elején nem gondoltam volna, hogy ilyen jól fogsz teljesíteni. Hogyan tovább? Mostantól mindent megteszünk azért, hogy titokban tartsuk a kapcsolatot. Hogy érted ezt? De hát Endár vagy Yildiz sem tudhatják meg, hogy mi történik. Ez nekem is a bosszúról szól, jól tudod. Léla, ne érezd magad nyeregben csak azért, mert itt vagy. Ne feledd, hogy van egy babája. Ha a fia iránti szeretete felül kerekedik rajta, lehet, itt maradsz. Jó, akkor? Először is. Sose faggasd az otthonáról, feleségéről vagy gyerekéről. Ne törődj velük. Sose viselkedj féltékenyen. Hol voltál, kivel voltál, miért nem hívtál fel? Ezeket tartsd meg magadnak. Hagyjon hidegen? Igen, csak Halit érdekeljen. Törődj az egészségével és a boldogságával. Jó, meg lesz. Mikor találkoztok újra?
Azt mondta, hogy este átjön. Remek. És beszéltetek már a katalógusról? Nem, még nem került szóba. Akkor hozd fel este. Muszáj tudatnod vele, hogy vágynak rád és keresnek téged. De ne legyél túl pimasz, rendben? Neki már van egy pimasz felesége, nem kell még egy. De én nem akarok kizárólag egy bólogató kiskutya lenni. Nézd, Léla, te mindent a szerelemért fogsz tenni. Ne feledd, hogy aki szerelmes, annak csőlátása van, csak egy dolog érdekli. Úgyis hidegen hagy ez az ajánlat. Neked egy olyan nőt kell alakítanod, aki nem szeret a figyelem középpontjában lenni. Legyél Yildiz ellentétje. Meg lesz. Jól van. Akkor az irodában találkozunk. Rendben. Észrevettem ám a szép karórádat. Új? Gondolom ajándék. Igen. Szervusz. Halid eleinte nagy lelkű, élvezd ki. Mit csináltok, lányok? Történt valami? Gondoltam, lenézek hozzátok. Nincs semmi, tényleg. Lila fent van. Én találkozom Akinnal. Én megyek az irodába Halidhoz. Jól van, én meg iszom egy kávét Emirrel. Minden jót, na pá! Yildiz, egy pillanat! Ne felejts el beszélni Lilával, rendben? Úgy vettem észre, hogy Lila hallgat rád. Ez azért van, mert jók a tanácsaim. Az én életem egy káosz, de a többiekkel kapcsolatban nem tévedek. Lila... Itt van, az én drágám. Édesanyád szerint hallgatsz rám, jól vagy? Igen, jól. Lila, bemegyek az irodába, meglátogatom apádat, ha szeretnél, csatlakozhatsz. Micsoda ötlet, Zerin. Az apja folyton ordít, az irodában talán nem ideges. Apa az utolsó ember, akit látni szeretnék most. Lila, ez nem volt szép. Kérlek, ne mondj ilyeneket, Lilla. Anyád nagyon érzékeny a témára. Ezeket inkább nekem mondd. Jaj, Lila, ne is törődj ezzel. Tudod, hogy a végén minden rendbe jön. Igen. Ő meg 2-szer ment férjhez. Majd dobták, és elvált. Ne hallgass rá. Jaj, Yildiz. Figyelj rám. Tényleg, bárkit megkaphatsz, akit csak akarsz. Az egész világ tárt karokkal vár téged. Mindegy, lányok. Én léptem. Pá! Én is indulok. Biztosan nem jössz velem? Biztos, menj csak. Afrika, ha? Igen, Halid úr, meglepő adatok. Ez egy aranybánya. Ha veszünk néhány részvényt, és minden rendben megy, akkor rövid időn belül 4-szer annyi pénzünk lesz. De ehhez azért szerencse is kell. Szerencsénk lesz, Metin. Nem hódolok be Nadirnak. Ha nem lehet enyém a cég, akkor senkié se legyen. Azt javaslom, hogy aludjon rá egyet. Átgondoltam, Metin. Szerintem várjunk egy napot. Ma lesz egy megbeszélésem az adótartozásról. Utána majd döntsünk. Kíváncsi vagyok a megbeszélésre. Még ha el is tűnik az adósság, szükségünk lesz némi készpénzre. Majd jelentkezem, ha végeztem, uram. Rendben, várom. Viszontlátásra. Shahika, gyere. Biztos nem szórakozásból jöttél ide. Hát nem. Ellentétes oldalon állunk, de egy a célunk, nem? Hallgatlak. Halid és Léla viszonya elkezdődött. Léla kapott egy házat. Már tudom. Hogy? Szerintem tudod. Miért nem szóltál? Kellett volna. Tudtam, hogy előbb-utóbb te is rájössz. Nadir, te sosem változol, ugye? Mindegy. Vissza a témához. Mik a terveid? Egyelőre semmi. Kérlek, ne csinálj drámát. Biztos összekeversz Endarral. Nem vagyok ostoba. Többet dolgoztam ezért, mint hogy drámázzak. Csak figyelmeztetlek. Nem kell aggódnod.
Léla is tudja. Egy darabig titok lesz. Aztán dobjuk a bombát. Pontosan. Hagyjuk, hogy szépen kibontakozzon a kapcsolat. És? Mikor tervezed elmondani Yildiznek? Mi csak Halit és Léla kapcsolatáról beszélhetünk. Yildiz nem tartozik rád. Én úgy is rájövök. Hát persze. Oké, Nadir. Ahogy akarod. Hamarosan találkozunk. Persze. Szép vagy. Mint mindig. Megtudtad Léla címét? Nem sikerült, Yildiz. Nagyon titokzatos lett. Ez nem fog menni segítség nélkül. És az irodában, ott biztosan megtalálnád. Jenárral már megnéztük. Erre magamtól is rájöttem. Még az én címemet használja. Még egy ok, hogy gyanakodjunk. Vajon miért rejtegeti a címét? Aj, mit csináljunk? Szerintem kövessük hazáig. Ó, Yildiz, egyértelmű, hogy látni sem akar. Hogy követném már? Van egy gyanúm, hogy bosszút akar állni rajtunk azért, amit tettünk vele. Emér, meg kell találnod, hogy hol lakik most ez a lány. Komolyan? Kövesd őt! Nem hinném, most egyedül van. Szerintem fél tőlünk, nem lesz baj, hidd el. Az nem számít, hogy féle. Szerezd meg a címét. Szükség lesz rá. Jó van, rendben. Rendben. Elnézést a késésért, itt vagyok. Mit Jól mutogatsz? vagyok, és te? Hogy vagy? Jól vagy? Jól vagyok, és te? Ó, el tudom képzelni. Mizu, beszéltem velük. Emir, mostanában úgy tűnik, hogy tényleg mindent megkapok, amit kérek. Miért örülsz annyira, hogy Eris Anikan itt van? Ott van Zérát csatornája. Szerették volna Akinnal, ha Enis ott vendégeskedik. Aztán az univerzum elküldte őt. Ez azt jelenti, hogy itt az idő elindítani a saját csatornámat. Nadir miatt majdnem megdőlt a tévés karrierem, de most végre eljöhet az én időm. Oké, indíts csak el, szólt az univerzum. Szerinted megszólítsam? Nos, hát, élőben elég mogorvának tűnik. Tudod, milyenek a híres emberek. Lehet, hogy sértésnek venné. Oké, rendben, összeszedem magam. Oké. Na most figyelj. Ó, üdvözlöm, asszonyom. Halit már bent van? Épp egy megbeszélésen ül. Sokáig fog tartani, sietnem kell. Értem, megkérdezem, és már is jövök. Kiöltözik így a munkába. Prosti. 10 perc és készen van. Jó, itt várom. Rendben. Kér egy italt, amíg vár? Nem. Nincs mit tenni. Küldtem nekik SMS-t, náluk vannak a listák. Ó, értem. Úgy bámulunk, mint két pervers. Hosszan be, mindjárt észrevesz. Enis! Nagy rajongód vagyok, hadd adjak egy puszit! Nagyon köszönöm. Az összes videódat láttam, a versenyedet, a történeteidet, a macskádat, az anyukádat is, minden mást, és imádtam. Ó, nagyon köszönöm. Kamerát, most! Enis Arikán az első vendégem, mehet. Milyen vendég? Jaj, be sem mutatkoztam. Nem sokára indul az online csatornám. Jaj, nem megy. Sajnos most valaminek a közepén vagyok, hiszen láthatod, hogy éppen... Látom, majd szakítunk rá időt, van elég időnk. Nézd csak, én szeretnék dolgozni egy online csatornán. Úgy volt, hogy egy híres csatornánál leszek időjárás jelentő, csak tudod, a férjem megfúrta a dolgot, szóval nem csinálhatom sajnos. Előkelő család vagyunk, abban a villában lakunk, Hülya Afszár a szomszédunk, minden reggel előttünk sétáltatja a kutyáit.
Nézd, én a legfelső 10 000 egyik kiemelkedő tagja vagyok. Erről szólna az én csatornám. Rengeteg szaftos botrányt tudnék elmesélni a nézőknek. Adj egy kis vizet. A vérnyomáson. Adj egy kortyot. Szóval, épp csak megszületett a kisfiam, amikor a férjem szeretője megmérgezett. Mi? Tényleg? Hogy? Én vagyok a 4. feleség. Hogy? 4. 4? Mhm. Azt a... Rengeteg botrány van a családunkban. Borzasztó vagy, de imádlak. Tényleg? De tényleg vicces a csaj, nem? De... Odafent minden rendben van. Nemrég született kisbabája. Tudjátok, igen, hogy van tényleg ez? nemrég Tudjátok? szültem. Mit mondasz, vállalod? Tényleg nincs idő, máskülönben esküszöm elvállalnám. Oké, akkor csináljuk ezt. Adok $10,000 egy borítékban. Megőrültél? Dehogy is, szó sem lehet róla. Jól van, akkor odaadom ezt. Mi az? Tényleg? Nem, köszönöm. Mondom, hogy megkaphatod. Mi? Tessék, nagy a csuklódra, főbevalónak jó lesz. Igen, hogyne, köszönöm. Remekül néz ki rajtad. Ne butáskodj, vedd el. Ez így nem fog menni. Gyerünk. Elbizonytalanodtam. Vedd el, viselheted a csatornámon. Nem, tartsd meg, nem kell. Hát akkor ez se jött be. Nincs más hátra. Ez az utolsó esélyed, hogy ha nem jössz, akkor leugrom a villa erkélyéről. te jó ég, Hagyok ne egy cetlit, butáskodj. amin az áll, meghívtam Eniszt a csatornámra, de nem jött el, és összetörte a szívemet. Megőrült? Komolyan. Ne butáskodj már, megőrültél, elképesztő. Nézd, már készítettem egy videót, amiben azt mondtam, hogy te leszel az első vendégem. Mindenki hülyének fog nézni, ne hagyd cserbe. Könyörgök, fogadd el. Ne, már könyörög, most tényleg? Ne könyörögjön nekem. Ne könyörögjön. Könyörgök nekem. Ne könyörög, mondtam, hogy ne csinál. Igen. Kérlek, ne csinál. Kérlek, fogadd el. Nem hiszem el, hogy ezt csinálod, nem hiszem el. Rendben, mehet. Jó, de kérlek. Mondom, hogy mehet. Igen. Oké, akkor megadom a számomat, és majd hív fel, rendben? Oké, az asszisztensem. Majd én átveszem. No, ne! Én neked akarom megadni. Oda nézd. Már is beírom. Yildiz Arguna nevem, rendben? Oké, rendben. Tessék. Na, kérd el a számlát, de gyorsan. Most elmész? Igen, totál kikészítesz, még szép, hogy Jól van, elmegyek. jól van. Gyerünk! Oké, viszont. Gyerünk! Itt a számla, uram. Menjünk innen. Én fizetek. Jaj. Sajnos most mennem kell, hála neked. Megcsináltuk? Igen. El se hiszem. Nincs meg a száma. Mit csinálsz? Miért nem mondtad, hogy kérjem el? Nekem Remélem kellett még volna. utolérem őt. Ugyan, Csenár, ne duzzogj már. Te vagy a kedvencem testvérkém. Rendben, ha te boldog vagy, én is. Zerin az, gyere. Hello? Endár. Hello, Csenár, Mizu. Minden oké, szia. Sziasztok. Szóval szakítottak. Igen, tudom. Szerintem ezt akartad. El ne kezd, Endár. Nyugodjanak meg, hölgyeim. Oké, hagyjuk a piszkálódást. Egyedül jöttél? Igen, beugrottam a céghez, aztán ide egy kávéra. Akkor csatlakozzunk. Ülj le, Csenár. Égyünk egyet. Persze, csak tessék. Remek. És, Csenár, te itt dolgozol? Nem, én Kájával vagyok. Nem vett fel a nővéred? Hát nem igazán vagyok oda a Hálítért, ezért járok oda olyan ritkán. Kávét kérek. 2 kávé lesz. Csenár imádja a káját. Kedvelem Káját, jó ember. Úgy hallom, nem csak Csenár van oda érte. Zerin is tudja, mi a helyzet. Zerin, ő a férjem. Nem gondoltam volna, hogy önszántadból újra férjhez mész majd. Én sem. Tényleg, én sem. Azt kapom, ami jár. Most mi az? Semmiség, hadd kérdezzek. Jó. Ezek az asszisztensek fent az irodában mennyit kereshetnek? Hát nem tudom. Miért? Valaki munkát keres? Jaj, nem. Annak a Lélának jó drága órája van, meg ruhája is, tiszta márkás. Azt a... Én észre sem vettem. Én ma láttam, drága órája van, és kihívó ruhája. Talán célozgatsz valamire, Zeri? Jaj, nem, csak nem szeretem azt a lányt. Fogalmam sincs, hogy telik neki ilyen drága ruhára meg órára. Értem. Most mennem kell, sok dolgom van még. Rendben, szia, drágám. Minden jót. Szia.
Hallottad? Ez az Erin valami vitamint szed, vagy mi? Nagyon figyelmes lett, az egyszer biztos. Ha ez még Zerin figyelmét is felkeltette, ki tudja még kiét? Itt valami nagyon bűzlik nekem. Igen, igazad van. Menjünk. Na de... Fizetek. Na de... Oda megyek a pulthoz. De a kávém... Majd csinálok neked egyet fent. Gyere már! Hol? Felmegyünk az irodába Leilához. Szólj Kajának, hogy nem mész be. Nem akarom tudni, mi lesz a vége. Figyelj ide! Te követed Leilát. Rendben. Tudni akarom, merre, kivel, mit csinál. Ó, el sem hiszem. A híres Enis Arikán benne lesz a videómban. Gondolod, hogy eljön? Mondjuk olyan nagy benyomást tettél rá, hogy biztosan eljön. Gondolom láttad, Emir, a fickó csak úgy itta a szavaimat. Ó, Yildiz, te tényleg bárkit az ujjaid köré csavarsz. Pont úgy, mint egy mágus. Köszönöm szépen. Kérem a kártyát. Na mozdulj, menjünk, dolgunk van. Igen? Ide figyelj. Én megyek, és felkészülök a videóra. Addig kell felvennem, amíg Halit nincs ott. Rendben. Te pedig követed Leilát. Mikor kaphatok már komoly feladatokat? Ez nagyon komoly, gondolj csak bele. Viszontlátásra. Igen. Jigit. Szia, Shahika. Nagyon meglep, hogy itt látlak. Szia. Reggel nem láttalak, csak benéztem. Foglalj csak helyet. Nézd, nem leszünk barátok, de nagyon köszönöm, amit tegnap tettél. Jó ezt tőled hallani. Ne szaradjunk ennyire előre. Van pár dolog, amiket véghez fogok vinni. Volt egy találkozom Nadirral, de ő nem hagyta jóvá. Talán én majd jóvá hagyom. Szerintem már kitaláltad. Lilával vége. Leültem beszélni a szüleimmel. Megmondtam nekik, hogy tőlem el is válhatnak. Nem akarok a terhetekre lenni. Nem kell házasnak maradnotok miattam. Nagyon gyerekes volt, ezt kérnem tőletek. Bocsássatok meg nekem. Jaj, hogy jut ilyesmi az eszedbe, Jigit? Csak úgy. Szabadok vagytok. Nem kell többé egymás torkának esnetek minden nap. Legyetek azzal, akit szerettek. Rendben, fiam, mi elválnánk, ha úgy éreznénk jónak, de erről nincs szó, ugye, Endar? Egyáltalán nincs ilyesmiről szó, Jigit. Mi megteszünk bármit, mert annyira szeretünk téged. Nem, tényleg. Én akkor leszek boldog, ha ti is. Rendben. Én megyek, járok egyet. Sziasztok! Jigit, remek ötlet, jól csináltad. Tehát a szüleimre gondolsz. Hát persze. Mindegy. Nadir szerint nem is akarnak elválni. Nehogy hallgass a melankólikus Nadirra. Apád nem boldog. Megígértem neki, hogy tartom a számot, de apád utálja anyádat. Ezt nem mondta volna neked, Shahika. Persze nem mondta el, de ismerem őt. Azt se felett, hogy amikor elvette Endárt, igazából egy másik nőt szeretett. Így van. Kezdek összezavarodni. Nézd, Jigit, tudom, hogy nem vagyunk jóban. Sok feszültség van köztünk. De hidd el, én csak segíteni próbálok. Ezek után nem hazudnék neked. Rendben, mit javasolsz? Szerintem váljanak el, így a bátyám fellélegezhet. És talán elkezdheti élni azt az életet, amit sosem mert. Talán még mindig Lélát szereti, ki tudja? Hát én nem hiszem. Jigit, a bátyám képtelen kimutatni az érzéseit. De ezt te is tudod. Szemtől szembe kéne beszélnetek. Apróságnak tűnhet, de talán így elmond dolgokat, amiket nem mer. Rendben, átgondolom. Jigit, beszélj apáddal, mint férfi a férfival. Kérj tőle bocsánatot, amiért ilyen helyzetbe hoztad őt. Rendben, majd beszélek vele.
Na, én nem fecsegek tovább, mindig mindenki csak félreért. Jó, ne aggódj, megyek is. És ne bánkodj Lila miatt sem. Oké. Kikísérlek. Szia. Gyere. Halit úr, mára végeztem. Elenged? Igen. Viszlát. Elmész? Igen. Oké, szia. Akkor szia. Asszonyom, ezt írja alá, kérem. Azonnal kérek egy taxit a kapuhoz. Rendben, hozd utánam. Tessék. Köszönöm. Nincs mit. Halló? Léla, hová mész? Haza. Miért? Nehogy hazamenj. Jenár követ téged. Ilyen nincs. Miért követ engem? Menj egy szupermarketbe és rázd le. Miért szórakoznak ezek velem? Mondtam már neked, hogy légy óvatos. Ki tudja, hogy mit tettél már megint? Nem csináltam semmit, még Endert sem láttam ma bent. És valaki mást? Ó, csak Zerint láttam. Valóban? És mondott valamit? Nem, semmit. De nagyon nézett, ezt biztosan tudom. Remélem nem hordod azt az órát, amit rajtad láttam. De igen. Léla, ezt nem hiszem el. Hogy tehetted ezt? Biztos, hogy nem látta. Vedd le az órát, és soha többé ne vedd fel. Fogd már vissza magad egy kicsit. Nem azt mondtad, hogy legyek csinos és sikkes, mint ti? Igen, de most túl sok figyelmet kapsz, érted? Mindegy, szabadulj meg Jenártól, én meg kitalálok valami okosat. Például? Majd elmondom, ha kitaláltam. Most inkább szabadulj meg Jenártól. Oké, szia. Elnézést, elvinne egy bevásárlóközpontba? Igen, kisasszony. Felhívhatlak? Mondj csak. Azért írtam SMS-t, mert nem szeretett, ha hívlak. Köszönöm. Ma este találkozhatnánk. Jól van. Gyere át 9-re. Ott leszek. Zéra! Képzeld! Nagy hírem van számodra. Igen? Ez tényleg nagy hír, úgyhogy talán nem ártana helyet foglalnod. Mi az a nagy hír? Nekem is lesz saját csatornám. Már beszéltem Akinnal. Akin a kis sunyi. Ma beszéltünk, és nem is mondta. És a másik nagy hír az, hogy egy hírességgel kezdek.
Hát persze. Kicsit felhúztam magam, amikor elmondtad, hogy saját csatornát indítasz, de most, hogy én leszek az első vendéged, megbocsátok. Nem te vagy az. Nem azt mondtad, hogy híresség? De, híresség. De nem te. Miért nem? Nem tűnt fel, hogy több millióan nézik már a videóimat? Én tök híres vagyok. A vendégem Enis Arikan. Ki? Igen. Hogy szerezted meg? Hogy szerezted meg, Yildiz? Féltékeny lettél, mert őt hívtam meg a műsorba, ezért elhaláztad előlem, mi? Persze, hogy nem, csak összefutottam vele, és azt mondta, hogy hallott a csatornámról, és szerepelni akar. Neki is van csatornája, egyesítjük erőinket. Szóval ilyen közeli kapcsolatotok van ezzel a sráccal. Hát ha ennyire jóban vagytok, miért nem segítettél megszerezni, amikor mondtam, hogy vendégül akarom látni a csatornámon, ha? Mondd meg, miért nem? Nem tudom, mindegy. Ő már az enyém. Mikor találkozol a pasival? Ma. Szóval ma. Nem fog jönni, nem fog. Hazudott neked, én mondom. De jönni fog. Komolyan? Szerinted érdekel? Enis Arikannak több millió követője van, nincs szüksége rád. El fog jönni, meglátod. Na persze. Nincs is több millió követője.